Sziasztok, mindjárt felemelnek benneteket. Szeretnék mondani nektek valami jó hírt. Ja. Szia, Pányér Éva! Zunkaticát üdvözlöm! Georgi Lotót nézni, szia! Sokan néznek, úgy látom, hogy többen lépünk fel, mert mindenki igazoltam, de... Na! Elkezdjük a pleskát, jó? Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Na! Elkezdjük a sztorit, jó? Arra van szó, most nekem itt nagyon nagy fájdalmam van a szívembe. Már még egy kicsikét, 9-en vagyunk fent, menjünk fel többen, hogy elmondjam, hogy mit művelnek egyes illetők. Bizony. Menjünk fel többen, és lehet osztani a live-omat. Lehet. Utána dudolok. De nem sokat, mert nincs rá időm. De légy szíves, aki tudja, az osza meg csak nyugodtan, hogy csacsalják egyes emberek, amit akarok mondani. Jó? Osszátok, azt mondja, felmentünk 8, jó, menjünk felfele. Jó? Menjünk csak fel. Menjünk. Vagy mondjak már én is valamit. Nem megyek, nem mondok addig semmit. Többen nem vagyunk. Dolgoztam már a gyerekek. Bizonyán melóztam. Dolgozok, mindent elkövetek. Mindent elkövetek, bizonyán. Mindent. Azt mondja. Réka, szia, üdvözöllek, szép estét kívánok, lépjünk fel többen, gyerekek, bizony, repüljünk csak fel. Addig nem is mondok semmit, hogy nem repüljünk fel. Lehet, hogy pancsíznak. Pláne meg a rossz akarok. Azt hiszem, azok pancsíznak ilyenkor. Na, mindegy, elkezdem. A mai nap folyamán dolgoztam, gyerekek. És nagyon kemény volt a munkám. De dolgozok. Holnap is kell menjek. Bizony, folyamatosan. De egy valamit, hogy mondjak már nektek? Hogy van az, hogy az én gyermekem, és a nagyobbik fiam, hát nem nagyobbik, mert hát ő is sem még olyan kicsikébb, ő is, de hogy lehet egy nevelőszülőnek otthagyni a gyerekeket? Ketten voltak egy házba, és a nagyobbik fiam vigyázott a kicsire, a cukimukira. Ők meg szépen dolgoznak. Ez hogy van? Megkérdezhetem, hogy a szívem szakadt meg, mikor sunyiba felhívta a páromat, a nagyobbik fiam, és beszélt a cukimuki husztival. Én nem voltam akkor itt, mert dolgoztam, de a lelkem, szívem szakadt meg, gyerekek. Hogy csinálhat ilyet egy nevelő szülő? Megkérdezhetem, miért dolgoztok? Miért? Az állam miatt, a pénz miatt? Visszahozom a cukimukit, visszafogom, mert pert indítok. Már a bíróság így megtörtént, és visszahozom, hogy milyen jogalapon vittétek el a családközpont kisegítő is. Huszti holnap megyen, és rendezkedik. Én is. Mit csináltok ti? Ott hagytok egy gyereket azt a traktorba, majdnem elindult, meg kimegy az utcára, kiszökik.
Hát álljon már meg a menet, bakter! Vagy nevelő szülők vagytok, vagy üljetek a seggeteken, bakter! Ez a véleményem. Hát mi itt éltünk együtt, Husztival, soha nem ment ki az a gyerek. Mi ez? Megkérdezhetem? Hogy nevelitek? Ne legyetek nevelő szülők! Bizony! Mondjatok le róla! Gyorsan! Azon nyomban, mert az a gyerek sírt, hogy magába van. Ott hagytátok a nagyobbik fiammal, ti meg dolgoztok? Nem, nevelőszülők, nem akarunk oda menni, mert télen, nyáron kim voltunk. Nem akarunk. A család köz segítőnek is üzenem. Hogy nem vizsgálta ki az ügyet? Hányszor szóltam? Semmit nem csináltak. Semmit! Akkor kibe van itt a hiba? Kibe? Kibe van a hiba? Kibe? Hogy hányszor jeleztem, hogy a nagyobbik fiamhoz kint kell álljak? Meg a kocsiba? Beülni? Kiadni a papírt, aláírni? Ezt nem szégyellitek? Nem vágyunk oda, és a gyermekemet ide kérem. Nem hozzátok. Te asszony, asszony, az akarok lenni. Te, örüljél, hogy Feri van a fejed fölött. Mert a Szőke Miklós bácsi nincs. Neked semmit nincs. Ne abból éljetek meg az államból. Ne az államból. Kapunk egy kis pénzt. 160 ezer forint, igaz? Jó nektek? Tönkreteztek egy embert. Elkövettétek. A családközpont kisegítő is elkövette azt a hibát, hogy nem. Mindenünk megvolt. Mindenünk. Az, hogy én felléptem élőlányba. Volt közi? El volt látva a gyermekem? Jól el volt ízlalva? Igen, az a gyerek nem eszik. Ezt csináljátok. És hazudgátok, hogy eszik a gyerek. Nem igaz. Elszökött. Úgy hozták vissza. Mit csináltok? He? Mit? Mit csináltok? Jelentem. Inkább nem dolgozok holnap, de jelentelek benneteket, hogy mit műveltetek. Mit műveltek? Egy kiskorú gyermekre rábízni a gyereket, ti meg oda vagytok? He? Hol voltak egy gyerek? A nagyobbik fiam viszi pisíni meg kakálni. Hon vagytok? Ezt mondjad! Nevelőszülő asszony! Ezt! Ezt mondd! Mit képzeltek? Ráragasszátok a nagyobbik fiamra! Ápoljad! Meg covidosok, meg mindent kitaláltok, csak hogy ne találkozzak velük! Mi ez? Miért nem lép a törvény? Miért nem segítenek rajtam? Mit csinálnak? Miért nem? Mit hazudgátok? Gyámatóságtól kezdve mindenki, azt jöztök ide hozzám? Mi? Hát itt mindene megvan. Mindene! Elvittétek egy papírral. Bizony, visszahozom. Visszafogom, nem maradhatott, hogy államból éljetek meg. Megkapjátok a jövedelmet, igaz? 160 ezer forint egy nevelés. Jó, igaz? A nevelőmama megyen dolgozni? Megyen! Ott hagyjátok a gyerekeket! Batte! Felhívott minket a két gyerek, hogy azt se tudják, mit tegyenek. Hova biztát? Á, Úristen! Visszahozom a cukimukit! Vissza! Jogi lépéseket lépek, ha 500 ezret kell fizessek is, kifizetem! Ki? Hogy ott nem maradhat most már, még Szevikét is elhozom, a nagyobbik fiamat, hogy nem nevelhetitek! Nem pénzből éljetek meg, bakter! Nincs szeretet!
Mi szerettük. Ezen. Úgyhogy vissza a cukimukit. Világos! És holnap jogi lépéseket lépek. Egyszerűen ugyanúgy folytatom. Mindent kitaláltatok. Igaz? Mert jöttek, Mihály mellé lakott a Sibolya élő lájvozik. És akkor mi van? Ha ide jöttem, és a párom nagyon imádja a gyermekemet a sírkámba, hogy azt mondta, hogy hozzá haza. Ilyenkor mi van? Nevelő szülő, már akkor mondtátok nekem, hogy majd mi felneveljük. Ez volt a célotok. A család központ segítővel összefogtatok. Bizony ez. Jogi lépést teszek. Megbűnhődtök. Mindőtök. Azt hiszem. Meg volt mindene. Az ég ott a világon. Az, hogy köztünk csattant egy-két tasli. Kinek mi köze? Még családban nincs ilyen. Megkérdezhetem? Hadd kérdezzem már meg az összes embert. Még családban nincs olyan, hogy puf egy tasli. De nem jelented. Miért nem jelented? Mert szereted és imádod. Bizony. És úgyis kibékülünk. A gyerek látta? Nem. Hanem az óvónénik mondták, hogy mit mondjon. A gyerek. Csak hogy kiemeljék. Felbiztatták a gyereket, a gyerek mindent elmondott. Óvónéni mit mondjon neki? A család kisegítői központosoknak. Mindegyiket le fogom csapni. Nem ütve azokat az embereket, akik alám tettek. Kapcsolj le. Akik jelentettek minket. Folyamatosan. És el lett mondva, hogy hekkelve van mindenem. Lelassítva. Nem hittek nekem. Megszakították. Lelassították. Hiába szóltunk. Figyelmeztettük a családsegítőt, a gyámhatóságot. Nem csináltak semmit. Mi kértük a segítséget. Hol volt? Hol? Hol volt a segítség? Hol? Ültök? Pik, pik, pik. Nyomkodjátok, megint kihívjátok rá majd a rendőrt. A rendőrséget? Hányan fognak még ide kijönni? Meg mentő, meg minden. Visszahozom a kis hírt. Nem hagyom ott. Jelentem holnap. Holnap nem is megyek dolgozni. Mennem kéne holnap dolgozni, de nem megyek. Nem. Holnap a kis hírmat fogom rendezni. Elmondok mindent. Most megírom a bírónőnek, és neki fogom odaadni. Nézze meg, hogy mi a panaszom. És a két gyerek magában volt. Lehet jogi lépés lépni a nevelőszülőcskének. Ők gomboltak. Megkérdezhetem. Gomboltak, mikor a gyermekem sírt. Hol? És a kisfiam is mondta, hogy ne sírjál. Cukimuki. Hol voltatok? Na? Dolgoztok, igaz? Ott hagytátok a nagyobbik fiamra. De még ő is kicsi. Könyörgök. Milyen munka ez? Dolgoztok is, meg fel is veszitek a juttatást. Ez mi? Ez micsoda? Ne? Nevelés? Nevelő szülő? Hát nem. A szívem szakadt meg, amikor mondta a gyerek, hogy magában van. Nincs itthon senki se. A szívem. Ott hagytátok őköt.
És még nektek kell a szátok? Hát jelentelek benneteket. Nem vagytok alkalmasak arra, hogy neveljetek gyereket. Visszahozom. Szívem szakadt meg, mert dolgoztam. Párom hívott fel, hogy felhívott a nagyobbik fiam. Bizony. És elmondta, hogy egyedül vannak. Ne tagadjátok, mert rögzítettem, amit bizonyítékba fogok nektek bizonyítani. Most fogtok lebukni. Most. Mi soha nem hagytuk magára a cukimukit. Soha. Mindig futottunk utána, hogy hova megy, merre. Ti meg nyitva hagyjátok a kaput. Tárva nyitva a gyerek elszökött. Úgy hoztátok vissza. Miféle nevelésben van? Megkérdezhetem. Nem megyünk oda. Mire fogjátok hozni, és megvárjuk a bírósági végzés. És mindent elmondunk. Rögzített volt minden, amit elmondott a fiam. Nem játszhatom le, gyerekek, neki kerül YouTube-ra. Nem játszom le, de lefogom majd. Ott a bíróságon. Hogy a gyerek mit mond el? Meglássuk, hogy milyen profiak vagytok. Hogy nem igen lesztek ti nevelő szülők. Nem lesztek. Egyáltalán. Gyerekek, én 3 éves se voltam anyukámékhoz kerültem nevelőszülőkhöz, amit elmondtam, de engem tisztességesen felneveltek, akkor rájön meg a menet. De az, hogy egy gyerek beindítsa a traktort. Nem igen élnétek élve. Az biztos a kis fiam él. Visszahozom tőletek. Nem a tiétek. Nem az állami. Hanem az enyém. Én hoztam világra. Nem a tietek. És a családsegítőnek meg csak annyit tudok üzenni. Hogy nem jól jártak el. Mert 2 hetet írtak, hogy láthatom. Utána meg bele van írva, hogy 1 hónapban egyszer láthatom. Mi ez? Akkor ki jár el jól? Ti is meg lesztek büntetve. Jogi lépéseket lépek, és nem is akármilyen emberrel. Azt hiszem, megüti mind a bokáját. És még fájdalomdíjat is fogok kérni. Bizony, amióta szenvedek, és már hajnalva fenn vagyok. 1-2 óra, és itt ülök innen a konyhába. Mert nem tudok aludni miattatok, mert csak egy papírt adtatok a kezembe. Hol van a bírósági végzés? Hol van? Hol? Megtudjuk. Nem fogom annyiba hagyni, nem ússzátok meg egyőtök se. Mindegyiket megbüntetet. Meg. Megfogom. Ami fájdalmam van, hogy a gyermekem sírt, hogy magában van. A cukimukival, a nagyobbik fiam. Ne hazudgáljanak, mert igaz, tény és való. Hívtuk őket. Ők is hívtak minket, és ott voltak magukba ketten. Hol voltatok? Ne? Mennyi pénz kell nektek, bakter? Mennyi? Szégyentelen senkiháziak vagytok. És mi oda nem megyünk. Nem. Holnap én elmegyek szépen a gyámban, nem is megyek dolgozni. Elmegyek és szólok. Már az anyomba. Ha nem intézkednek, rendőrségre megyek.
Kisia mondta, hogy nem szeret ott lenni. Nem szeret. Mit hazudgálnak? Nagyon jó megvan a gyerek, nem igaz, mert elmondtak mindent. Bizonyám, mindent elmondtak, Szebike se szeret ott lenni, meg ő se. Hozzuk ide őket. Haza. Én dolgozok. Nem sokára remegy a gyár, megyek almagyárba. Gyerekek, dolgozni fogok, bizonyám. Megyek, keményül, hogy eltartsam őket. De ez nem állapot, hogy az állam ezt csinálja, hogy minden gyereket kiemelnek. És miért olyan embertől, akinek megvan a villanya, megvan a hűrőszempontja, megvan mindene. Attól emeli ki. Hát könyörögve kérem a világot. Álljon már meg a menet. Álljon meg. Ha mindenünk megvan. Mindenünk. Ebédet fizetünk, 28 ezer forint. Elhozzuk. Ha nem jó, akkor főzök. Mit képzelnek magukról? Mikor kaptak el engem részegen? Hát adjanak már bizonyítékot. Ezt kérem. Mégse adnak semmit, csak kiemelték a gyereket. Hol van? Megkérdezhetem. Hol van? Adjuk már meg azt a bizonyítékot, hogy igen, egyszer elkaptalak részegen. Adjuk már le! Mert elegem lett, hogy csak úgy vittétek el, mint egy macskát. Bizonyán a szívetek szakadjon meg, amit csináltatok, hogy a lelkem szorul. Az szakadjon meg. Mocskosok, kértek teját? Prikezsia. Ki kell az ember magából? Ki bizony? Ki? Hogy megvan mindene? Pénzünk is van, akkor mi van? És elvitték. Miért volt veszélyeztetve? Még házban nem volt csetepaté. És mégsem vitték el a gyereket, mert féltetek oda menni, ahova kellett volna. Holnap bemegyek, ha nem fogtok fogadni. Nagy háború lesz, de rendőrökkel. Fogom kérni a rendőri segítséget. Vigyenek csak oda. Nem csinálok háborút, de vigyenek el. Bizony, oda hozzátok, hogy mit műveltetek, és feljelentelek benneteket. Nem úszátok meg, az biztos, nem fogjátok. Fájdalomdíjat ki kell, hogy nyögjétek. Mindent fogok tőletek kérni, amit okoztatok, hogy normálisan nem éltem. Bizony. Nyáron nem tudom, 33, nem tudom mennyi fogva a gyerek pucénos szaladgál. Volt rajta ruha, és hazudgáltatok, ezért is lesztek buktatva. Bizony. Vigyelek körbe benneteket. Körbe tudnak. Körbe is megyek. Nincsen rend, nincs a kúra Isten is. Itt van a gázkisseim, a tejemen el van készítve. Itt van, így mutatom. Mutatom a fürdőszobámat. Itt van, itt sincs mosatlan. Szép rend van. Itt van, végig követnek benneteket. Automat. Körbe visznek benneteket. Itt van a titokszobám. Amit én nem nagyon használok. Csak akkor szoktam használni, amikor nem vagyok. Na, elkeverjük egy felsőt, mert itt nem tüzem. Ott van egy tévécske, szekrényecske, mindent.